Sziasztok, én Jogi vagyok, és bocsánat a mikrofon hangminőségére, de mindent megpróbáltam nektek, hogy most tudjak hanggal videózni, mert én ezt így untam már, meg szerintem ti is, hogy nincsen hang a videóban, úgyhogy szórakozzatok jól, addig is sziasztok! Sziasztok, én Jogi vagyok, és ebben a videóban most Bedwars-azni fogok, és nagyon rég volt olyan videó, amiben van hangom. Igen. De elnézést kérek, csak elrúlott a mikrofonom, ezt tudjátok, aki így itt volt, aki nézi a videóimat, de hát sajnálom, de az a videó már nem lesz fenn, mert én új életet, vagy hát új életet, már új csatornát akarok, de úgy, hogy ezt nem törlöm le, hanem ezen lesznek a videók, csak letörlöm a videóimat, és ez ettől kezdődik minden. És de így szerintem jobb lesz, ahogy jön Jake, de az nem Jake, aztán már jön Jake 172. És most azért van ilyen beszélős videó, mert testvéremtől elkértem a mikrofont, és hát a felhallgatóját, és azon persze van mikrofon, de nekem nem jó a headsetemen a mikrofon, és az övének jó, de egyébként meg Cségó Szilnek is, Siriusnek sem működik, mert ő Action-nel beszél, de nekem meg ne higgyétek el, hogy én mindent megpróbáltam tényleg, hogy legyen jó, legalább ilyen 3 órát, még aznap, mert hogy nagyon ideges voltam, meg megijedtem, hogy most vége lesz, vagy mi lesz ennek a videózásnak, és így gyorsan összedobtam nektek egy videót. Na, hát ez jó, könnyű volt, akkor én meg szerintem rámegyek vereségre, mert ő nagyon jók. Jó van, Jake, szia Jake. Hoppá, na most nem megyek PvP-zés. Nem áll, kérlek. Azt megöl Jake. Amúgy tök jó PvP-zik, de nem baj. És akkor úgy írtok a csatornámnak, tényleg, bocsánat, mert nekem ez így nem lenne jó. Mert így nézek videókat, és így egyszer így rájövök, hogy ez így nem lesz jó. Így ez egyáltalán nem lesz jó. Nekem nem is tetszik most így ezek a videók. Például ez a MLG is. Jó, elsőnek nekem ez nagyon tetszett, de így benézek egy ilyen videóba, más videójába is ilyen komoly videókat akarok, hogy tényleg nem hülyéskedem el. Jó a haverokkal persze. Mondjuk. Bocsánat. Na. És tényleg mutatok valamit, ezt még Helix-sama, vagy nem tudom ki mutatta. Ezt nagyon sok videómban láthattátok, hogy menjetek ide, például a 9-esre. Akkor zsűjtve rámegy. Na igen, itt vagytok ezen, és elég így. Látjátok, vagy a 8-eson, vagy a 9-esen legyen az inventory ott, és akkor, ha elengeditek, akkor nem dobja ki. Ezt nagyon köszönöm szépen Helix Samának, azt hiszem, vagy Bigfootnak, nem tudom, hogy kimutatta, mert nekem tényleg ők ugyanolyanok. Na, meg kéne nyerni ezt az arénát. A jövőben, vagy hát kb. Ilyen 200 feliratkozóra gondoltam, hogy kérdez fel őket. Tényleg. Most a csatornán már 173-an vagyunk, amit én nagyon meg szeretném nektek köszönni.
Mert én úgy gondoltam ezzel a videózással, hogy lesz 50 feliratkozóm, és mindegyiket megnézik ilyen 20. És én ezt nagyon köszönöm szépen nektek. Én így nem gondoltam ilyen nyereményjátékra, nektek bocsánat. Hát én nem vagyok az a fajta. De hogyha egyszer kérditek, akkor csinálok. Akkor sem lesz szépen vereség, mert amúgy már csak ennyien vagy már csak így van a csapat, és akkor ki is ütötték az ágyunkat. Semmi baj, nem baj. Amúgy is vereség azok nagyon erősek. Semmi baj. Ja, megvettem ezt a minishoppot. Nekem ezt tetszik. Nem hackel, csak jól játszik. Tényleg voltam vele már sok arénában is. Tudom milyen az vagy milyen a hackel. Nem voltam. Azt még nem akarok is PvP-zni. Úgyhogy nagyon szépen nem is megtudok. A piros csapathoz. Nagyon szépen kis ütöttük az ágyukat. Akkor én így megállok és megvárom, hogy jöjjön, és akkor szépen le is csapom. Ennyi. A veresék nagyon jól játszottak. Ha nézed a videót, akkor köszi a játékot. Na. Hoppá, akkor már csak egyedül maradtam, és ja. Hoppá, ott van Veres. A texture pack, az mindjárt megmutatom, vagy szerintem lerakom a leírásba. Mert tényleg én már ilyen komoly csatornát szeretnék csinálni nektek. Mert hogy ti nagyon szerettek a videóimat szerintem. Mert ez a 170 ember, nekem ez nagyon sok. Na, akkor van 7 darab aranypengő, úgyhogy én veszek ilyet. Akkor nincsen vas, de hát itt mondom nagyon sok van. És akkor gyorsan kéne venni egy ilyet. Azt nagyon sok van. Úgyhogy regeneráció potit is veszünk. Így. Jó, ez a texture pack. Fel kéne fullosodni. Én most nem akarok olyat csinálni, hogy így elbujkálok, vagy felépítek jó magasra, az nem a legjobb dolog. És már 10 perc megy a videó, úgyhogy nem is fogunk felgyorsítani, sem megvágni, mert nagyon rég volt beszélés videó. Jó, ott vannak. Na, de köszönöm Andrewnak az intrót. Jó, én félek. Nagyon jó a PvP snack. Én félek tényleg. Jake is jól PvP-zik. Jó, akkor szépen lelöktem a Jake-et. Nagyon jól játszott a Jake. Ilyen Huber X-es Doom, nekem ez nagyon tetszik. Hogy tényleg ő nem olyan a Huber X, hogy Huber X ő nem olyan, hogy tudjátok lelökik Skywarson például, akkor ő nem azt írja, hogy kis köcsög, ilyenek nem ezt írja, ő nem olyan, hanem hogy jó voltál, Gigi, jó voltál. Én ezeket az embereket nagyon, azok nagyon jó fejek. Jó van. Bocsi, Veres, ha nézed a videót, de hát ezt én félek, jaj, nem ezt nem kellett volna. Hoppá, nem baj, Veres. Gratulálok, jó voltál. Nekem jó volt ez az aréna, és köszönöm szépen a figyelmet, bocsánat tényleg, hogy nem volt nagyon sok ideje videó. Na,
ha tetszett a videó, akkor kiveszem egy lájkot, vagy iratkozzatok fel. Én Jogi voltam, sziasztok!